Sziasztok! Vince Tomi vagyok, még mindig itt ülünk a Club La Plage-ban, vendégem Purebeat Lacika, DJ Purebeat, mindig mosolyog. Szia Laci, köszöntelek a műsorban. Csoki, sziasztok, üdvözlöm a kedves nézőket. Hogy vagy, hogy érzed magad? Mindig mosolyogsz, tök jól ránézni. Köszönöm szépen, hát most nekem még egy picit korán van ugye így a DJ. Ja, így délután 2-kor. Ugye a DJ szakmában ez egy korai időpont, tehát elnézést kérek, hogyha még egy picit zaklatott az arcom, de... Az országút rajta van, de semmi baj. Hát de nekünk ez a délután 2 óra, ez még a normális embernek a reggel 7. Akkor mi neked a reggel normális időszak? Hát nekem a délután 4-5 óra, amikor ugye elkezdek akkor magamhoz. Akkor vagy teljesítési csúcsponton? Nem, akkor kezdek. Egyébként éjszakai élőlény vagyok, ha lehet így mondani. Tehát nekem amikor lemegy a nap, utána kezdek magamhoz térni, agyilag, szellemileg, mindenhogy. Akkor a legnagyobb szerzeményeid is így éjszaka? Van, így van, ez mindig éjszaka készül. Jó, a jók az információm, nagyon tartalmas, 2 héten vagy túl. Ez látszik az arcon. Igen, mesélj erről egy picit, hogy telt az elmúlt 2 heted? Igen, most így október végére nagyon összesűrűsödtek a dolgok, hiszen 10 nap alatt 14-5 fellépés volt, ami azért így aránylag elég sok. Hát de wow, mondaná. Micsoda? Hát de wow. Hát de wow, igen. Nagyon jól telt, minden rendezvény nagyon jól sikerült. Most már elértem azt a pontot, hogy akárhova megyek, szinte mindig teltház előtt tudok zenélni, amit egyébként nagyon nehéz végbevinni itt az országban, de lekopogom. Most már ott tartunk, hogy ezt szinte mindig végbeviszem. Igen, követjük is a közösségi portálodat, akkor ide kanyarodik a kérdés. Nemrég írtad ki, hogy a budapesti közönség nagyon érzi a Purebeat jelenségét. Jól informált vagyok? Igen. Ezt mire alapozod, vagy miért írtad? Mit kell ez alatt érteni? Hát mivel ugye budapesti vagyok, itt van a legtöbb fellépésem, és ennek következtében mondhatom azt, hogy itt alakult ki a legnagyobb rajongótábor, ami most az elmúlt fél évben nagyon megnőtt, főleg ugye itt Budapesten, és ami a legjobb, és mindig én ezt tartom a legjobb lépésnek, hogy elértem a legfiatalabb közönséget, mert ha a legfiatalabb közönséget eléred, akkor utána hosszú távon valószínűleg ki fogsz tartani. Ja, szóval ez tudatos? Hát részben. Generációra építed a zenét. Hát így van egyébként, ebben van valami, mert nyilván, hogy eléred az új generációt, a fiatalok, azok most itt lesznek egy pár évig és bulizni fognak, mert az idősebbek azok ugye elmennek, elköltöznek, dolgoznak, családok. Az életre. Így van, tehát őket már nehezebb megmozdítani, hogyha bulikról van szó, viszont ha a fiatal közönséget eléred, akkor ők valószínűleg, ha megkedvelnek, akkor ők követnek téged is. Ennél fognak, és ez sikerült most úgy gondolom, hogy elérnem, és kialakult egy elég komoly bázis, egy elég komoly fan klub itt Budapesten, és ezt azért írtam ki, mert mostanában Budapesten akárhol lépek föl, és elég késő időpontokban sikerül a teltházat hozni. Reggeli időszakokban így van. Már majdnem afteres időszakokban. Így van, de ha még nem is nyúlunk át az afterba, ha elindul egy esti rendezvény este 10-kor, és én reggel 4-kor zenélek vagy 5-kor, ott marad a mag. Igen. Az elmúlt 4 hónapban egész jók vagyunk matekból, most a pontos számot nem tudom, de megközelítőleg 100 bulid volt az elmúlt 4 hónapban. Ez egy brutális szám. Hát, egyrészt minek köszönhető ez, másik kérdésem pedig, meddig tartható az a tempó, és hova innen tovább? Hát ez a rengeteg felépés, ez egy hullámnak most a teteje, amit meglovagolok. Ugyanis lemezlovag. Így, lemezlovag. Ugyanis a tavaly év vége, illetve az év elejé rengeteg remix, saját zene hozta meg most ezt, hogy ennyi felépésem van, mert közel 20 zenét készítettem az elmúlt, még nincs egy év. És ez a 20 zene, ez mind aktuális sláger lett, tehát mindenhol játszották a klubokban, live mixekben, rezidensek az ország összes pontján, és ennek köszönhetően lett egy ilyen felfelé ívelő pálya, igen, aminek következtében ez így nyáron csapódott le elsősorban, és hát ilyen 3-4 hónapos előfoglalással dolgozunk, ez azt jelenti, hogy ugye 3-4 hónap elő le vannak kötve az összes hétvége. Igen, ezt nyomokban érzékeltük. Jó, véleményed szerint én mondjuk meg tudom fogalmazni, kíváncsi vagyok a te rálátásodra. Mi az a plusz, amit adsz, és mi az, amiért ennyi bulid volt, mi az, amiért most 20 zenét megtudtál, mi az a plusz, amit te tudsz nyújtani, amiért hajnal 5-kor még 4-5 ezer ember vár téged egy Petőfi csarnokban, vagy bárhol máshol? Hát ezt egyébként így
az én számból ez fura lenne hallani, ezt a közönségtől kéne megkérdezni. Ez egy nagyon nehéz összetett dolog. A mai világban már nem csak a zene, amit adsz a közönségnek, hanem a személyiséged, a kisugárzás, az, hogy ha rád néznek, akkor tehát mi ugye mivel kontaktban vagyok... Mondjuk ki helyes rász felé. nem csak erre gondoltam, de köszi. Hanem az, hogy most már napi kontaktban vagy ugye a közönséggel. Régen nem volt ilyen, mert a Facebookra kiteszel képet, látják egész nap, hol mész, vécére mész, mindent tudnak rólad. És hogyha ebben van valami plusz, amit hogyha rád néznek, akkor azt látják, hogy hú, ez tök jó, ebben van valami a zenébe, a kisugárzásában, ahogy odáll, ahogy csinálja, akár a táncában. Igen, egyébként ez nagyon fontos, mert nagyon sok embertől hallom vissza, hogy rám néz a DJ pultban, nem azt látja, hogy ott állok, és akkor éppen elaludni készülnek, hanem van bennem energia, hogy úgy nyomom ezt az egészet, hogy így átadom, ami bennem van, és szerintem ezek azok a dolgok, amik meghozzák ezt a pluszt. Igen, nagyon kevesen tudják róla, de te majdnem olyan jól táncolsz, mint ahogy zenélsz, és ezt egy régi műsorban is mutattad. Igen, most ebben azért annyira nem menjünk bele, de egyébként már annyira azért nem menne ez a táncos dolog, de igen, tehát megvan bennem ez a mozgási vágy, ez a mozgási érzék, de most már nem ezt az oldalamat erőltetem. Mondjuk úgy, hogy nem tiszteled az ütemet, nem lépsz mellé. Igen, de az ütem megmaradt, mint Pure Beat. Emlékszek rá. Jó, mi vonzott téged a legelején ebbe a szakmába? Hát, Élesváltás. Igen. Gyerekkorom óta vonz az egész egyébként, amikor én elkezdtem szórakozó helyekre járni, ugye még a tini diszkokban, 13-4-5 évesen, engem akkor is már a DJ pult és környéke vonzott, nem a tánctér közepe, és én akkor is ott álltam már, és néztem, hogy mit csinál a DJ. Nyilván akkor még nem voltak bennem ekkora vágyak, illetve nem is az, hogy vágyak, nem gondoltam volna, hogy el lehet jutni erre a szintre. Persze van még tovább, de engem mindig az motivált, és az vitt le a klubba, hogy a DJ a zenét hogy keveri, mit csinál, miért teszi, hogy. Tehát az egész tematika. És gondolkodtam rajta, hogy majd egyszer, de hát hogy ez egy hosszú folyamat volt, hogy idáig eljussak. Aha. Emlékszem még életed első bulijára? Hát segítenél kérlek? Mondd el te. Talán, hát attól függ, hogy honnan nézzük az első legnagyobb, komolyabb fellépésem az ugye, ami mondhatom, hogy áttörés volt, az ugye 2012 február 8-án volt, ha jól emlékszem, az a stúdióban volt. Tehát az volt az első olyan buli, ami talán a mai napig az egyik legkiemelkedőbb, mert ugye a stúdióban annó zenélni 5000 ember előtt tehát ez egy komoly DJ-knek hatalmas álmuk volt, akik ezt nem tehették meg, én pedig akkor megtehettem, és ez egy nagyon komoly úton indított el engem. De talán az első komolyabb rendezvényem, ami tömeg előtt volt, azt talán te rendezted. Köszönöm szépen. Igen, volt egy pár közös bulink, igen, mielőtt a nagy érdemű is meghallhatott téged. Azért hát most itt belevágnék, hogy a velem szemben ülő fiatalember Vince Tomi egyébként már egy régebbi gyerekkori barátom, és azt tudni kell, hogy a Pure Beat nevet annó ő adta nekem. A nevedből könnyű volt találni, amit a mai napig jól titkolsz. Jó, hát köszönöm szépen, Laci, simogatod a lelkem, nagyon jól esik, amit mondasz. Viszont fontosabb most, hogy a hallgatók is megismerjenek kicsit jobban téged. Mire vagy a legbüszkébb? A Suldára? Hát a Suldára büszke vagyok, bár ugye tudjuk, hogy ez egy nem hivatalos remix volt, de ugye számtalan DJ robbant be úgy, hogy nem hivatalos remixet készített, ettől függetlenül nagyon büszke vagyok rá, mert ez indított el a pályámon, illetve azzal sikerült kialakítanom egy olyan hangzásvilágot, ami megkapta azt a Special After remixes összhatást, és ennek következtében nagyon sok ilyen zene készült, ami most már ez egy védjegyem úgymond, mert ez a Special After hangzás, ez kialakult, és ezt csak is hozzám tudják kötni.
tehát ez a Pure Beat vonal, úgymond. Illetve amire büszke vagyok, ugye, hogy 2,5 év alatt sikerült bejutnom Magyarország 20 legjobb mainstream DJ-ek közé, ugye tavaly volt a... Ezért gratulálunk. Köszönöm szépen, szó. Így van, ugye tavaly volt a Valentine's Music Awards, ahol voltam már év felfedezetje jelölt, tavaly előtt, de akkor csak jelölt voltam, nem voltam felfedezett, viszont a következő évben bekerültem a 20 magyar legjobb mainstream DJ közé, hivatalosan, ahol ugye nem kisebb nevek vannak, mint ugye igen, csak Bárány Attila, érdekes, hogy Magyarországon a szakma sosem értékeli azokat, akik a legtöbb fellépést mutatják, ugyanezt eset a Majkáéknál. Tehát alig kaptak díjat, pedig 33-45 millióan játták a közösségi portálon a számukat. Igen. Valamiért ez így van Magyarországon, de el nem tudnak elmenni amellett, hogy te ott vagy, létezel, és mutatod magad, hogy felhív magadra a figyelmet a saját számaiddal. Így van, azért hozzátenném, hogy én abban a helyzetben voltam, hogy én tényleg a nullára indultam, tehát én nem ismertem senkit, mert ugye tudjuk, hogy vannak a csókosok, de én ezeket kikerültem, ezeket a dolgokat. Mindig én a saját utamat jártam, és ahogy pontosan jól mondtad, hogy ugye megvannak ott a felsőbb körben a barátok, én nem vagyok ott a barátok között, de viszont, ahogy mondtad, nem tudnak elmenni mellette, mert azért ott az eredmény az asztalon, ott vannak a fellépések, a hallgatottságok, és a szakma ugye beszavazott a top 20-ba, tehát igazából ez a két dolog most az, ami a legjobban, a legfontosabb, meg hát ugye még egy kis reklám, ugye, ami fontos, hogy megalapítottuk a saját menedzsment irodánkat. Ugye most azért Magyarországon ez egy tök nagy dolog, mert nagyon kevés DJ tud dolgozni menedzsment. Tessék? Saját menedzsment. Igen, saját menedzsmenttel, és ez szerintem egy nagyon nagy dolog, és nagyon fontos, mert picit szedetvedetnek éreztem ezt a fellépéses dolgot, és akkor ezt ráncba szedték. Így van, tehát hogy most akkor kivel, szerződés, stb. Minden, ez azt gondolom, hogy ezen a szinten ez már egy komoly dolog, ez külföldön is így működik, és azt gondolom, hogy ez tök jó lenne Magyarországon is egy elfogadott dolog lenne, hogy szerződés van, fellépés van, menedzsment. Megcsinálni, tehát te oda tudsz menni, lenyomod a szettedet, bulisztatod, játszod a kis saját dolgaidat, de nem tudsz te lenni az, aki leszervezi, így van, és ez tök jó, és én azért örülök, hogy a sajátunkat alapítottuk meg, mert a házban marad úgymond minden, tehát a saját magunk ura vagyunk, és ez tök jó, és átlátjuk az egészet. Azt kívánom, maradjon is mindig így. Köszi. Jó, érintsük egy kicsit a bulvárt, mert a nézőknek fontos lesz ez is. Nagyon sokat jársz fellépni, ugye ezt beszéltük, fiatal vagy, helyes vagy, jól nézel. De annyira fiatal azért már nem vagyok, bár fiatalnak néznek. Fiatal vagy. Volt szerencséd fanatikus rajongóval találkozni? Van valami, nem mondom, hogy bizarr, pikás sztori? Igen, hát azért ott nem tudtunk, hogy beteges dolgokat tudjak. Még azon a szinten nem. Így van, tehát azért ilyen szinten nem vagyunk, de vannak olyan fanatikusok például, akik például adott környékre megyek fellépni, akkor mit tudom én 40-50 km között mindig ott vannak vidéken, eljönnek bárhova, bármikor. Találkoztam már olyannal, aki az például Pesten volt, nem is olyan rég, hogy elsírta magát, hogy meglátott és megölelhet, meg adhat egy puszit, meg ilyenek. Tehát most nem tudom, hogy ez átlépi ezt a fanatizmus, de hát azt gondolom, hogy ez már egy szint. Biztos ennél vannak bizarabb dolgok is, abban most nem menjünk. Mondani akartam, hogy 18-as a karikánk, azt majd adás után nekem elmondod, mert én kíváncsi vagyok rá. De egyébként tehát ilyen szintűek vannak, meg hát ugye ilyenek például, hogy egy csomószor visszaköszön már az a Facebookon, hogy én vagyok a profilkép, én vagyok a borítókép, meg, és ezért azt gondolom, hogy nekem ez egy ilyen nagyon fura dolog, mert tehát nekik én úgymond most már egy csomószor azt hallom visszatok, hogy példakép vagyok, meg miattam kezdtek el zenélni, minden, és ezt igazából még fel sem fogom, hogy ez mit jelent, tehát hogy ez egy milyen komoly dolog, de ettől függetlenül én azt gondolom, hogy nagyon jól kezelem a rajongókat, mert én mindenkivel kommunikálok, tehát én a helyemen vagyok, nem szálltam el, tudom kezelni ezt az egészet, tehát mindenkivel megtartom a közös hangsúlyt. Igen, tökéletesen tapasztalom azt, szokták mondani, van egy ilyen közmondás, hogy nem a közönséged mérete számít, csak az, hogy folytasd, amit elkezdtél. És te folyamatosan folytatod, nem az érdekel, hogy most ki milyen fanatikus, ki mennyi pénzt fizet, hanem az, hogy az, ami benned van, azt átad. És hogy visszakanadjak egy régi kérdésemre, hogy mi az a plusz, amit adsz, szerintem ez az. Is, aha. Szerintem ez az. Jó, november 28-án, ugye ezért is jöttünk össze, te is zsűrije leszel egy nagyon komoly DJ versenynek, ami mondható ebben az évben az ország legnagyobb DJ versenye. Te mit tanácsolsz, javasolsz a versenyzőknek,
mivel lehet téged lenyűgözni, vagy mi az, amivel készüljenek? Te mivel készülnél inkább így, ha te lennél? Amúgy egyébként ez egy nagyon jó dolog, meg egy nagyon jó kérdés is. Voltam már egyébként DJ versenyen zsűri, tehát nem ez lesz az első. Voltam még annó én is DJ versenyen fellépni, tehát mind a két oldalon van egy kis rutinom, igen, egy kis tapasztalatom. Hát a fellépőknek azt mondanám, hogy mindenféleképpen ugye itt nincs idő órákat zenélni, tehát mindenképpen fejben tegyék össze, mivel készülnek, mert itt az a fontos, hogy abban a 7-8 percben, ami lehetőségük lesz bemutatkozni, az egy nagyon összetett dolog legyen. Tehát ne az legyen, hogy felteszik az első számot, és akkor utána a CD-s táska vagy a pendrive fölött állnak 3 percet, hogy kikeressék a következő zenét, mert bár ilyennel is találkoztam DJ versenyen, hogy ott állt, és akkor gondolkozott, erre, hogy itt nincs idő. Gyors, pörgős, pontos, színes, nem feltétlen kell csak pure beat zene, mert de legyen benne. Ezzel is találkoztam már, illetve számomra fontos a mikrofonozás is, mert Magyarországon ez egy fontos dolog a közönség felé, mert sokszor ezzel lehet összetartani egy bulit. Ez egy nagyon fontos dolog. Kapcsolatot teremtesz. Így van, nem kell átesni a ló másik oldalára. Amikor tehát, egész... nagyon idegesítő hanghordozással, sziasztok, igen, hát még a hanghordozás az még esetleg lehet. Majd a Balaton akaratjai, igen, így van. diszkókra gondolok. De nem kell átesni a ló másik oldalára, tehát nem azt mondom, hogy egész szettet át kell beszélni, de egy pici kell, főleg vidéken, nem szeretem a vidék szó, de nem tudok más használni sajnos. Belföld. De kell a kontakt a közönség felé, és szerintem nagyon fontos, hogy egy diszkós jól tudjon mikrofonozni. Tehát ezek azok a dolgok, amiket össze kell gyúrni, és ebben a 8 percben be kell mutatni. És hozzátenném, ami nagyon-nagyon fontos, hogy manapság felhívom minden DJ figyelmét, fiatal DJ figyelmét, hogy szükséges a saját zene, remix, bármi. Tehát manapság abból már nem lesz senki, tehát nem lehet abból előrelépni, hogy DJ-k vagyunk már. Ez már nem 8-10 éve van, hogy annó ez elég volt, de most már egy olyan világot élünk, hogy kell egy plusz, ami a pluszt az azzal tudod kihozni, vagy két dologgal, vagy az, hogy nagy melleid vannak, de ez maradjon meg a női DJ-knél. A férfi DJ-knél sokkal nehezebb dolgok van, ott valóban tenni kell az asztalra, méghozzá produkciót, a produkció pedig a zene ebben az esetben, és az sem baj, hogyha egy ilyen DJ versenyre elhozod a saját zenét, és mikor zenélsz, akkor ezt bemondod, hogy ez egy saját szerzemény valami, mert ez is lehet egy plusz. Ezt így tetted, és meg így is nyerted. Így van. Na hát ezzel búcsúzunk tőletek. Én a helyetekben nagyon megfogadnám, amit Laci mondott. Neked nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és beszélgethettünk egy jót. Remélem jól érezted magad, és akkor november 28-án Pure Beat-tel is találkozhattok itt, ahogy ezt említettük. Tőletek akkor elköszönünk, és itt találkozunk 28-án. Sziasztok! Szia Laci, köszönöm, hogy itt voltál. Én köszönöm a meghívást, Csoki, sziasztok!